A Gazdagréti Panelrengetegben lakik Herencsár Zsuzsa, aki 54 évig dolgozott védőnőként. A Gyógyír Kft. Fehérvári úti rendelőintézetében őket köszöntötték nemrég, ahol az egészségügyben dolgozó veteránok felelevenítették a régi szép emlékeket. Az egyik védőnő, egy vezető védőnő kitalálta, hogy most már jó lenne találkozni, akik régebben végeztek vagyis akik régebben elmentek nyugdíjban, 20 éve, 15 éve, 10 éve, hát én csak egy éve mentem nyugdíjba, és kitalálták, hogy találkozzunk, jöjjünk össze, mert hát milyen jó lenne megbeszélni a régi dolgokat, az új dolgokat, és ez nagyon felemelő volt, és örömmel találkoztunk egymással, és megbeszéltük a régi dolgokat, hogy volt akkor, hogy van most. A beszélgetéseket hallgatva kíváncsiak lettünk, hogyan lett valakiből a 60-as években védőnő, és hogyan tudott megmaradni ennyi ideig a szakmában. Herencsár Zsuzsa kalandos életén keresztül adott választ a kérdésre. Felvidéken születtem, és kitelepítettek minket az utolsó transporttal 1949-ben, és ide kerültünk Somogy megyébe, egy kicsi faluban, de nagyon tragikus körülmények között kerültünk ide. 3 hétig vagonban jöttünk, édesanyám volt 32 éves, és volt, amikor Dombováron kitettek minket mellékvágányra, és 3 hétig ott voltunk úgy, hogy nem tudtuk, hogy mikor indulunk tovább, mert ugye le voltak bombázva a vasútak, és mikor elindul a vonat, akkor ki volt írva a vagonra, hogy Herencsár Dénesné, és felkiabált egy ember, hogy jöjjön ki a vagonból, legalábbis az nézzen ki, húzza félre az ajtót, és szeretne beszélni vele. Egy fiatal ember volt. Hát anyukám 32 éves volt, azt hitte, ismerkedni akar, és nem akarta kinyitni, de a végén annyira kiabált, és azt mondta, hogy hova megy, és mondta, hogy hova megy, ahova az anyósáikat telepítették Kercseligetre. Azt mondja, és a férje, a Herencsár Dénes azt mondja, igen. Hát azt mondja, én 2 hónapja temettem el, Orszlágerben halt meg, és mi ezt nem tudtuk, és nem jöhetett édesapám, egyébként se jöhetett volna haza, csak ide Magyarországra, és itt voltak a szülei, és a magyarokat ugye ide terelték, a magyar hadifoglyokat, nem mehettek már vissza Szlovákiába. Pontosan le van írva, most is megvan ez a papír, hogy így mondta, hogy megfürdettem, fehér gyógygacsát, inget adtam rá, és beledobtuk a közös gödörbe 300 embert, aki meghalt. Édesapja halála után a somogyi faluban éltek, de nagylánnyát Cseperedbe, Kaposvárra költözött tovább tanulni. Itt olyan élményeket kapott, amelyektől végleg elkötelezte magát a szakma mellett. Kaposváron érettségiztem, és aztán felvételiztem a védőnőképzőben. Azért lettem védőnő, mert nem csak én vagyok egyedül védőnő, 8-an vagyunk védőnők. Azért lettem védőnő, mert a legidősebb unokatestvérem Kassán végzett, még háború előtt a védőnőképzőbe, és mindig hazajött, ő Pesten dolgozott, mert ő 45 előtt már végzett, és ő ide jött dolgozni, és elmesélte nekünk, hogy milyen élmények érték, nem is tudott szlovákul, síelni se tudott, és a Tátrába az egyik hegyről a másikra, a sítalpakon ment az újszülötteket meglátogatni, és milyen élmény volt, és kézzel-lábbal mutogattak, meg is tanult szlovákul, és nagy szeretettel fogadták, és mindig mesélt az élményeiről. Aztán később a pesti élményekről, és megtetszett, és így a húgom is, meg én is védőnőképzőbe mentünk, sőt, még volt ott egy felvidéki kislány, ő most Kaposváron vezetővédőnő, úgyhogy abból a
községből, aztán 3-an mentünk védőnőnek. Zsuzsa teljesen beleszeretett hivatásába, amit szerinte csak a legmagasabb szintű empátiával, odaadással és szeretettel lehet végezni. A védőnőnek a legfontosabb dolga az, hogy a kismamákat, hogyha jelentkeznek, meg felküldtatja, mert ugye jár a családok között, és mondják, hogy itt is van egy kismama, meg ott is, és ez falun szokás. Pesten hivatalos értesítést kaptunk a nőgyógyászoktól, és akkor felvettük, és akkor tanácsokat adunk nekik, tanácsadásra berendeltük. Úgyhogy, és végig kísértük a szülés végéig. Szülés után már, mikor kimentünk hozzá, megbeszéltük akkor az utolsó alkalommal, mikor jelentkezett nálunk, hogy mi fogunk kimenni az újszülötthöz, azonnal telefonáljon, de a kórház is azonnal értesít 24 órán belül, akár Szent Imre kórház, akár melyik budapesti kórház, vagy vidéken a Kaposvári kórház rögtön kiküldte az értesítést, és akkor kimentünk meglátogatni, és segítettünk neki az újszülöttnek a gondozásába, bemutatni, hogy öltöztesse föl, hogy fürdesse meg, aki igényelte, meg is fürdettük, kimentünk fürdetni, egyszer megmutattuk, hogy kell fürdetni. Ahol volt, hogy az anyuka le volt gyengülve, azt mondja az apuka, ő nem meri megfogni a gyereket. Megfogtam, és odaadtam neki. Hát nem merte, látta, hogy határozottan odaadom neki, elkapta. Úgyhogy aztán attól kezdve látta, hogy se keze, se lába nem tört ki, és aztán már a gyereket pesztrálta rendesen. A védőnői szakma azonban nem fenékig tej fel. A kijelölt dolgozóknak akár a legzordabb területekre és a legembertelenebb otthonokba is el kellett utazniuk, hogy megvédjék az anyákat és a babáikat. Vidéken nagyon rossz területek vannak, itt nem volt annyira rossz terület, Kelenvölgyben azért a Szabin oltásokról biztos hallottak, a gyermekbénulás elleni oltásról ön is kapott, és itt az volt a nehéz, hogy például nekünk a Panoráma vendéglőhöz is föl kellett menni, és itt a keserű források környéke megkeresni őket, hogy merre vannak, miért nem jöttek be, és be kellett őket valahogy hívni, ha nem, akkoriban a tanács adott, vagyis az ANTS tanácssal egybekötve adtak ilyen dzsipeket, és akik nem tudtak bejönni ezekről a rossz területekről, akkor kimentünk, és ami nem volt szabályos, de kimentünk és háznál szebineztünk azokat a gyerekeket, akiket végképp nem tudtak behozni, vagy nem akartak. Zsuzsa néni mindent összevetve szép emlékekkel gondol vissza az elmúlt fél évszázadra, hiszen munkájuk során mindig a legszebb pillanatokban érkeztek meg a családokhoz. A legszebb élmény az, hogy már maga, ha valaki ugye más állapotba került, ha annyira örült és rohant hozzánk nagy örömmel, és a legnagyobb élmény azt a boldogságot, amikor kimentünk újszülötthöz, és voltak azért segítők, nagyszülők, apa, akárkik, szomszédok, akkora örömet, ami ott van, azt nehéz elképzelni. Ragyog az egész család a boldogságtól, tele vannak aggodalommal, és hát mondtuk, ezt mind meg lehet oldani. Megadtuk mindenkinek a telefonszámot, a tanácsadási időt, a rendelési időt, 24 órán belül az orvost is kiküldtük, és jeleztük az orvosnak, mert ugye jelentést mi kaptuk meg, és ő is kiment, hogyha olyan problémát találtunk, hogy tényleg orvosi dolog volt, vagy valami volt olyan azért, hogy fejlődési rendellenességre gyanú volt, hát akkor rögtön intézkedtünk. Mi kaptunk egy olyan fényképes igazolványt, hogy jelentkezzünk, hogy esetleg ugye valaki nem akar minket beengedni. Hát én mondom, hogy egyetlen egyszer nem volt rá szükség.
nem kellett felmutatni. A védőnő még hosszú évtizedek után sem fáradt bele a munkába, nyugdíjkorhatára után még évekig dolgozott. Azóta persze visszavonult, de ma sem unatkozik. Új hobbija a kertészkedés tölti ki ideje nagy részét, és ebben még a panellakás sem akadályozza meg. Én ugye nem mentem nyugdíjba, hanem a munkaviszony megtartása mellett tovább dolgoztam, ameddig lehetett, meg ameddig bírtam. Hát még bírtam volna, de éreztem, hogy most már eljött az ideje. Nekem az volt a kérésem, hogy ne decemberben menjek el nyugdíjba, mert nem tudtam, mit fogok csinálni. Én tudtam, hogy el tudom magam foglalni, én az életemben nem unatkoztam, most is jön millió telefon, még a gondozottak közül is, és azt kérdeztem, hogy mehetek-e tavasszal nyugdíjba, és így április 15-én ténylegesen nem dolgoztam, és utána jött még augusztusig a sétálóidő, és én mentem a kertbe dolgozni, a telekre. Hát imádom a kerti munkát, a növényeket, a családok is sokat segítettek ebben, majoranna palántákat adtak meg mindenféle virágpalántákat, főleg gyógynövénypalántákat, még permetezési tanácsokat is adtak, úgyhogy nem csak én adtam tanácsokat, hanem ők is. Én ma délután is megyek padlizsánt palántán, itt van a botanikus kert az erkélyemen, tele palántákkal, virágokkal és mindennel.